A leggyakrabban felmerülő kérdés, amit nekem küldtök, hogy szerintem melyik a legjobb kés, melyik a legjobb bicska, a fixek, a folderek világában, mit tartok én a legjobbnak, a világ legjobbjának, az ország legjobbjának, és ha belegondolok, én még igazán ilyen videót nem csináltam, amikor elmondtam a saját benyomásaim szerint legjobbnak tartott eszközök listáját, úgyhogy most következzék egy olyan videó, amiben az általam legjobbnak tartott 5 bicskát be fogom nektek mutatni. Sziasztok! Sok szeretettel köszöntök mindenkit a Kések Háza YouTube csatornáján. Az NN Nice, a Késekholok webáruház és a Magyar Késes Közösség közös munkája révén szeretnénk nektek megmutatni a hazai és a nemzetközi késeket, a hozzájuk kapcsolódó eszközök világát, valamint azokat a közegeket, ahol ezeket használjuk. Sőt, tovább megyünk, szeretnénk az élezés és a karbantartás világát megmutatni nektek, kezdve az alapoktól, valamint műhely videókat is szeretnénk mutatni, amik egy kés elkészülését a legelsőtől a legutolsó folyamatig megmutatják. Fontos, a Kések Háza soha semmilyen fizetős csatornával vagy adománykéréssel nem fog titeket traktálni. Számunkra a legnagyobb elismerés, ha követitek a munkásságunkat, és a legnagyobb megtiszteltetés, ha a mi általunk készített, forgalmazott termékeket választjátok és használjátok hosszú-hosszú éveken keresztül, amit ezúton is köszönünk nektek. Ha tetszenek a tartalmaink, ne felejts el minket bekövetni YouTube-on, Facebookon, Instán, TikTokon, X-en és Pinteresten is. Szundi funkciót be kéne nyomni azon a madáron. Nagyon fontos, hogy ennél a listánál, ennél a top 5 listánál semmiféle külső forrást vagy YouTube videókat nem vettem figyelembe. Megmondom őszintén, srácok, hogy csak a saját tapasztalataim alapján állítottam össze ezt a top 5-ös listát. Számomra ebben a listában a legfontosabb a használhatóság volt, a strapabíróság, ugye a hosszú távon megszerzett tapasztalatok összegsége. Az első, pontosabban az 5. helyezett a listámon, az a Böker Plus Bad Guy elnevezésű kis fenegyereke. Ez egy igazi urbánus városi LDC bicska, amit most láthattok. Slip jointos megoldásról van szó, elég masszívan pattan, és hát úgy néz ki egyébként, mint egy ilyen nagyon dagadt maskara mutáció. Valahogy tudok vele azonosulni alkatilag is. Egy roppant egyszerű, de nagyon vagány kialakítású bicska. A nyitása az kétkezes megoldás, mert ugye egy ilyen körömvájat van benne, ezzel tudod nyitni. D2-es acélból készül, és ilyen, hát azt mondja, hogy G10 a külső panel, de szerintem egyébként ez, nem tudom, mondjuk, hogy G10. Nagyon érdekes, ilyen rücskös, lávaköves jellegű markolata van neki. Nekem baromira tetszik. Én ezt általában mindennapi és városi feladatokra alkalmazom. Ez ilyen nyári kódorgos bicskának is befér, tehát a teljesen normál hétköznapokban felmerülő feladatokra szoktam használni, úgy, mint kajálgatás, csomagbontás, bárhova elmegyünk, kisebb feladatok elvégzése. Én már láttam olyan videót, ahol nyúztak vele, állatot nyúztak vele. Mivel slip joint, így semmiféle reteszelő zármechanizmus nincsen benne, tehát nem ez a legstabilabb bicska a világon, pontosan ezért is mondtam azt, hogy urbánus városi környezetben is ilyen kódorgos, laza, hétvégi, úgymond ilyen weekend bicskának tökéletesen alkalmas. Az egyedüli hátrány számomra, hogy nincsen zsebklip, úgyhogy nem igazán lehet csak úgy betenni a zsebedbe a bicskát. Ad hozzá a Böker egy ilyen tárcát, vagy ilyen tárolót, amit pénztárcaként is használsz, viszont ezzel elég terebélyes területet elfoglal a zsebedben. Én inkább szereztem hozzá az NN-től egy bőrtokot, és abban szoktam tartani. Nem a legolcsóbb zsebkés, amiről beszélgetünk, lehet, hogy 30 és 40 között van már inkább. Nem azt mondom, hogy mindenféleképpen ezt kell választani, de a vagány külső és az emellett teljesen korrektnek mondható használati érték engem meggyőzött. Talán a szemem és ugye az ízlésem az, ami miatt ezt a kést az 5. helyre tettem. Egyébként pedig mondom még egyszer, teljesen jól használható játékos. Sokan még emlékeztek erre a modellre, ez az NN Nice-nak ugye a G10 kollekciója, de még az első széria, hát ez durván 4 éve van már nálam, ugye egy tradicionális ihletésű bicskáról beszélgetünk, egy normál maskara fazon, szintén ugye egy slip jointos megoldással, ez még ugye a tükörpolíros 4116-os acéllal, és egy ilyen nagyon egyszerű G10 markolatpannellel van megoldva. Ma már a G10 kollekció sokkal modernebb, kicsit talán vadabb külsőt kapott, ugye kicsit ilyen kerekített, de mégis szögletesebb markolat, vékonyabb egy picit, rozsdamentes acélbaknival. Attiláig többször mondták, hogy nyugodtan cseréljen már le ezt a bicskát. Én nagyon megszerettem ezt a zsebkést, ez szintén ilyen
urbánus, városi közegre, LDC-s mindennapokra, ilyen családdal kikapcsolódós bicskának, de vittem már magammal erdőbe is, tökéletesen jól működik, rendesen karban van tartva, amennyire egyszerű, annyira nagyszerű zsebkés. Egyébként a többi maskarával is meg vagyok elégedve, nem maskarával, pont jó a rugó keménység, látjátok, hogy nem hajlik annyira nagyon be, könnyű aránylag tisztán tartani, nagyon szépen jár, pattint a történet. Sokan mondják, hogy annak idején Schnitzer Miklós is mondta, hogy a tradicionális bicskákra meg kell érni. Van ebben valami egyébként, ez tényleg frankón így van, de ha egyszer megszerettél valamilyen zsebkést, ilyen tradicionális zsebkést, akkor természetesen az ember nagyon sok örömet tud benne felfedezni, meg elkapja a magyar késkedvelőket, ugye a gyűjtői szellem. Engem ez nem ért el egyébként, viszont ettől függetlenül számomra ez egy nagyon-nagyon szuper kis zsebkés, és a maskarák közül ezt szerettem meg a legjobban. Talán majd Hajlók Attiláékra is lecserélem majd egy modernebb, egy újabb maskarára ugye ezt, de ez akkor is maradni fog. Tehát az én listámon ő a negyedik pontosan azért, mert egy nagyon jól kivételezett, viszonylag egyszerű, de nagyon strapásan megalkotott maskara zsebkés, tényleg egy igazi mindenes, bármilyen feladatkörben, bármilyen közegben be tudjátok venni, igaz ésszel. Listám középmezőnyét, ugye a harmadik helyet egy olyan kés foglalja el, amit már láthatatok régebben egy videóban. Így van a Bach 110-nek a prémiumabb kivitele. A Bach 110 egyébként szerintem, srácok, az a bicska, ami a legtöbb embert nem fogja meg, de szerintem, ha egyetlen egy modellbe kéne beleönteni Amerika bicskás történelmét, vagy Amerika késes történelmét, akkor ez a Bach 110 lenne. Clippointos penge, egyszerű nyeles szerkezetről beszélgetünk. A világ első hátsó zárja, a backlock, vagy ha jobban tetszik, viccesebben ugye a backlock. Rendkívül nehéz, masszív bicskáról van szó, tehát ilyen városi kódolgósnak nem javaslom, inkább ilyen vadász és outdoor feladatok elvégzésére alkalmas, és szerintem egyébként egy hihetetlen masszív, megbízható bicska. Nem tudom, mikor forgattam le a legendás kések sorozatot, szerintem olyan 2 éve, azóta ezt a kést nagyobb rendszerességgel hordom magammal, tábori feladatok elvégzésére, ételfeldolgozásra, kódolgós késként is. Tökéletesen meg vagyok vele elégedve. Ok jár hozzá, mert hogy felfogató klip nincsen, tehát zsebben nem igazán tudod hordani, én nem szeretem is zsebbe beejteni a zsebkéseket. Tehát mondom még egyszer, a gyártó, a Bach maga egy vadász kültéri zsebkésnek ajánlja, és szerintem azok között messze az egyik legjobb. Ugye most már idestova lassan 60 éve teljesen változatlan formába készül. A kezemben látott modell nem a teljesen standard, a régi 63-as, 64-es Bach 110-el megegyező, hiszen ez már S35V acéllal készül, rozsdamentes acél, tömör acél, baknikkal és G10 markolatpanelekkel, ezáltal jóval nehezebb egyébként mondom a bicska, mint a normál Bach 110, de ugyanavval a szegecseléssel, ugyanavval a kialakítással méretre tű pontosan az eredeti Bach 110. Nekem ez egy etalon, és nálam azért is van a harmadik helyen, úgyis az én szememben ez egy gyönyörű bicska, egy ikon, és használhatósága szempontjából az egyik legjobb, legalábbis amiket én használtam, az egyik legjobb. Szóval a Bach 110 ezért van nálam a harmadik helyen. Elérkeztünk a második helyezethez, ami az én olvasatomban a Ruiknak ez az úgynevezett Survivor bicskája, ez a túlélő bicska. Ez megint nem egy kis darab, ez megint nem egy kis játékos. Frame-lockos bicskáról beszélgetünk, amin van egy zár, biztosító zár, hogy ne tudjon becsukódni a bicska, tehát egy stabil használatot enged meg nektek. D2-es acélból készül, fekete kőmosással, a hátlap is D2-ből van, elő pedig egy ilyen nagyon durván textúrázott G10 panel van rajta. Könnyen nyílik, félszerát élezéssel van, pontosan azért, hogy a különböző hevedereket, köteleket el tud vele vágni. Nagyon sokféleképpen nyitható egykezesen a bicska. Ez azért is nagyon fontos, mert a bicska így akkor is a kezedbe lehet, amikor a másik kezeddel a dolgozni kívánt felületet tartod, és akkor neked, mit tudom én, azonnal kell használni a bicskát. 5 mm vastag pengéről van szó, nem könnyű bicska, adnak hozzá egy ilyen molle kompatibilis tokot is. Van rajta egy Wolfram üvegtörő, ami szintén állítólag nagyon jó használható, bár ezt nekem még nem kellett használnom, és egy biztonsági övvágó. Sokan azt mondják, hogy minek a késre egy övvágó, amikor itt van a szerátér. Nos, én azok az emberek közé tartozom, akiknek baleset helyszínén kellett már biztonsági övet kivágni, hogy az embert ki tudjuk szedni az autóból. És ez nem könnyű feladat, srácok.
Ugyanis az ember sokban van, a biztonsági öv befeszül, kicsapod a késed és elindulsz felé, el fog kezdeni kapálózni, megsérülhet ő is, megsérülhetsz te is. Ilyenkor sokkal jobb megoldás, sokkal humánosabb és biztosabb egy ilyen biztonsági övvágót használni. Sokan mondták, hogy ez az új támasz azért van, hogy tudjál nyúzni a késsel, de mint látható, több helyen is szerepel rajta ilyen új támasz. Ez azért van, hogyha becsukod a pengét, akkor itt tökéletesen meg tudod fogni, és a vágás alkalmával nem fog tudni a kezedből kicsúszni a penge. A Ruik tényleg mindenre gondolt ezzel a zsebkéssel kapcsolatban. Outdoor körülmények között baromi jól használható, de egyébként egy ilyen GHK túlélő kisebb utcai csomagba is tökéletesen elfér, mert nagyon masszív, nagyon strapás, régóta használom, maximálisan elégedett vagyok vele. Írtózatosan jó, írtózatosan erős penge, a frame nagyon vastag, tehát nem tud beszorulni a penge mögé, nincs az, hogy beakad és nem tudod bezárni a pengét, mert az nagyon kellemetlen probléma tud lenni. Ja, van rajta zsebklip természetesen, tehát zsebben is tudod hordani. Egy tényleg nagyon jó bicska, nálam ez a második helyen van, ugyanis ezt a sok-sok funkciót, megbízhatóságot és erőt, mindezt a Ruik ilyen 30 és 40 közé bepakolja, amivel szerintem a legjobbak közé zárkozik föl, legalábbis az én olvasatomban ez a zsebkés. És akkor elérkeztünk a number one-hoz, az 5-ös listám élére, és akik ismernek, azok szerintem már tudják, melyik bicskát fogom megmutatni. Így van, a Cold Steel SR1 Light Tanto modelljét. Srácok, ez a zsebkés ides tova 6 éve van nálam, tehát 6 éve egyfolytában nyúzom ezt a kést. Ez az egyetlen olyan zsebkés, amivel 4 napot egy huzamban töltöttem kint az erdőben, és minden nemű feladatot, az ütőfázástól kezdve a legfinomabb munkákig ezzel az egy pengével végeztem el. 6 év alatt semmilyen lötyögés nincsen, az élen semmilyen sérülés sincs, és nem is volt soha. Holott ez a Light modell, ami azt jelenti, hogy egy 8CR13 MOV kínai acélból készül, egy ilyen kopogós Grivex-szel, de triad lockkal van ellátva, ami rendkívül jól tartja a bicskát. Nem szép, ez abszolút nem egy szép bicska, viszont ha kinyitod, nincs olyan feladat, amit ne lehetne velem megoldani. Én ezért szeretem annyira, maximálisan rábízom az életem, ha valaki egy jó bicskát akar, a Cold Steel LDC-nek javasolja, de véleményem szerint ez nem kifejezetten LDC modell, legalábbis ma hazai viszonylatban biztosan nem. Sokkal inkább nevezhető egy ilyen outdoor vagy a túlélő taktikai vonalhoz besorolható darabról van szó. Szóval, ha egy ilyen bicskát szeretnél vásárolni, akkor mindenféleképpen én az SR1-et javaslom. Hogy a Lightot szeretnéd, vagy a simát, az már igazából teljes mértékig a te dolgod. Nekem a Light tökéletesen elég volt. Attila már fűzött egyébként a simával, de srácok, nem tudtam kifogni rajta 6 éve. Nem tudtam olyan élményt szerezni, hogy na most felsültem vele. Az én túrázási kintlétem alkalmával, az én szokásaim alkalmával ezen a zsebkésen nem tudtam kifogni. Mindvégig forban volt a fixkések mellett. Tehát nem maradt el hátrányban csak azért, mert hogy ugye bicska. Az egykezes nyitásnál nem nagyon lehet ilyen kicsapós faxnikat alkalmazni, talán így mondjuk igen, viszont a stabil nyitást az tökéletesen működik. És igazából ennek a zsebkésnek ez is a funkciója. Lehet janizni a Lion Steel-el, meg a többi bicskával, ezzel csak így, viszont így tuti semmilyen szarban nem maradsz, hogyha nem várt helyzet lép fel a túrázásod során. A klip, ami rajta van, a zsebklip, baromi szoros, tényleg az alsógatyát is kitépi a nadrág alól. Szóval srácok, ha csak egy bicskára lenne szükségetek, vagy ha egyet kell választani, az én top listámon jelen pillanatban a Cold Steel SR1 Light a befutó. Tényleg tökéletes. Egyszer álmom, hogy majd legalább egy ilyen szintű bicskát fogok tudni tervezni, és az NN Nice-szal elkészíteni. Nem tudom, mennyire kelendőek ezek a videók. Ha szeretnétek még ilyeneket a jövőben, akkor mindenféleképpen írjátok le komment szekcióban, benne vagyok, csinálhatunk ilyeneket. Ha tetszett a videó, akkor jöhet a like, iratkozzatok fel, nagyon köszönjük, ez nekünk fontos, kapcsoljátok be az értesítést, találkozunk nem sokára, sziasztok!